Tudjátok, mi a legnagyobb tragédiája a gyerekkoromnak? Kicsi iskolába jártam, és így valahogy a korosztályom nem volt elmerülve a YouTube-ban, és nem tudtam senkivel se megosztani azt, hogy milyen élményekkel gazdagodom a YouTube-ban, és szerintem nekem a Pamkutya ezért nem volt így benne a humoromban. Vicces és szörnyű a hangja. Tényleg ennyire rossz hangjuk volt? Ők így a királyai a biztos. magyar YouTube-nak. Ők az elsők, akikre így rágondol szerintem az ember, hogy oké, magyar YouTube, Pamkutya, VR, stb. Igen. De hogy a Pamkutya így az első Meg a Videómania például. Jaj, a videómania, igen. Mindig vártam, hogy jöjjön az új Pamkutya rész, az új paródia. Nem tudom miért, de annól rajongtam értük konkrétan. Pamkutyát a mostani fiatalok is szeretik. Családban is vannak kisebbek, megmutatom nekik, és elkezdték hallgatni a paródiákat. Szerinted mitől lettek ennyire sikeresek? Kreatívak voltak szerintem. Eleinte ők is gondolom azért viccből indították ezt az egészet, meg ilyen szórakozásból. Viszont látszik, hogy jól érezték magukat, miközben csinálták, és szerintem, hogyha az jó hangulatban lesz leforgatva, sokkal jobb lesz maga a videó is, és sokkal jobb a fogyaszthatósága.